Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy égi kapu nyitása október 1-én. Mit jelent ez pontosan? A mi földünk egy ilyen napon kapcsolatban áll a plejádokkal. A plejádok a mitológia szerint Atlasz Isten lányai. A középső nap a plejádoknál Alkioné. Tehát egy ilyen portál napon Alkioné hat ki ránk. Alkioné lefordítva egy királynőt jelent, aki győz a gonoszság felett. Én ezt gyakran összehasonlítom Holle anyó meséjével. Egy ilyen napon Holle anyó vagy Alkioné hat ki ránk. Ennek a finom energia mezőnek mindig van egy gyógyító hatása, és vannak bizonyos témák, amiről szól. Ezt szeretném megmutatni ennél a felvételnél. Október 1-én, amikor nyílik ez az égi kapu, tartok egy szertartást este 11 órától, és e-mailben jelentkezhetsz erre a szertartásra. Az energiai egyensúly 4000 forint. Hogy mi a téma? A gyógyító erő az mindig ott van, a spirituális terület szintén, és megtekintjük azt, hogy mit jelent ez a maja naptárból, hiszen ők számították ezt ki, hogy mikor van egy ilyen portál nap. Ha naponta olvasni szeretnél erről, beszámolok a Facebook oldalamon, ott megtalálsz. Dendera Susanna Medici. És most megnézzük azt, hogy mit üzennek itt a számok, illetve a kártyák. Ebben a naptárban, ebben a maja naptárban vannak hullámok vagy rezgések. Ezen a napon, október 1-én indul egy új hullám, egy új rezgés, ami eltart 13 napon keresztül. Október 1-én indul a 16. hullám, és ezen a napon, és az egész hullám felett szép uralkodik, ami lefordítva bagoly madarat jelent. És a bagoly az szimbolizálja a bölcsességet, az éjszakát, a titkokat, vagy egy spirituális területet is. Tehát ez alatt a 13 nap alatt tanulunk valamit, lesznek okos döntések, vagy valaki segít egy jó tanáccsal nekünk. Október 1-e az első nap ebben a 16. hullámban, és a maják az egyes számot egy ilyen ponttal jelezték. És ez az egyes szám utal a mi énünkre. Tehát mi állunk a középpontban, mi hozunk fontos döntéseket, ott van a bölcsesség. Lehet, hogy valaki segít, vagy ad egy jó tanácsot, de mégis arról van szó, hogy minden úgy legyen, ahogy mi saját magunk ezt elképzeljük. Ez az egyes szám, vagy a mi énünk. Azt is jelentheti, hogy mennyire fontos, hogy megkapjuk másoktól az elismerést. Hogy megálljuk a helyünket az életben, hiszen erről van most szó. És erről szól természetesen a szertartás is. Ez volt a felvétel, és én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel!